Akinek egy csöppesze van, az azt szereti, ami körülveszi. Tehát ezzel nagyon érdekes megkóstolni egy, tudom én, dél-afrikai bort. Mondjuk én például borlova vagyok tisztában. Tehát én az európai borlovagrend egri bikavér tagozatának hosszpesze vagyok. Az én nagyszüleim, akik parasztnemberek voltak, tehát mindenkinek van szőleje. És abban a szőlőbe, hát oda egy élmény volt kimenni. Egyrészt ott volt egy nagy diófa közepén, és én minden nap azon órákig ültem, és énekeltem, furiáztam meg, tehát körülvett a szőlő. És nagyon szerettem, hogy minden evéshez mi a saját borunkat ittuk át, mint a nagypapám kész. Emberek azért összekeverik azt, hogy borfesztiválok. Hát ez nem erről szól. A kóstolás, ennek a kultúráját, ezt meg kell tanulni. Tehát, hogy inkább arra buzdítanánk, hogy ennek a kultúráját akarjuk már meg az emberiséggel egy idős szinten. Én sem Magyarországról hozom a borszeretetét. Meglepően dolgoztam egyszer 3 hónapot Franciaországban, és akkor ez tényleg minden evéshez az a finomabbnál finomabb borok, és férjem elhatároztuk, és elhatároztuk, hogy mi ilyen bort szeretnénk inni, és hát persze sokkal jobbakat találtunk itt Magyarországon, így ez hagyomány nálunk.